A 19. századi Európa meghatározó politikai és katonai szövetsége a Szent Szövetség volt, amelyet a napóleoni háborúk lezárásakor az orosz cár, a porosz király és az osztrák császár hozott létre a feudális monarchiák fenntartása, a régi rend védelme céljából. Ez a politikai és katonai szövetség 1848-ig meghatározó befolyást gyakorolt az európai viszonyokra. Az uralkodó dinasztiák vállalták, hogy szükség esetén egymást katonailag is megsegítik, ha veszélyesnek tartott új eszmék valahol forradalmi helyzetet teremtenek. A Hohenzollern család Poroszországot, a Romanov dinasztia Oroszországot, a trónra visszaültetett Bourbonok Franciaországot irányították. A velük szövetséges Habsburg birodalom még köztük is egy különleges államalakulatnak számított. Szemben az egyvezető nemzet köré szerveződő orosz, porosz és francia államokkal a sok nemzetiségű Habsburg birodalom összetartó erejét leginkább az uralkodó család biztosította, amely az osztrák örökös tartományok mellett a magyar és a cseh trónt is birtokolta. Ráadásul a 18. század végén a szomszédos nagyhatalmak teljesen felosztották egymás között Lengyelország területét, ekkor Galícia és Bukovina is a Habsburgok fennhatósága alá került. A napóleoni háborúk után pedig Észak-Itália két fejlett tartományát, Lombardiát és Velencét is megszerezték. Így a birodalom határain belül a német nyelvű osztrákokon és a magyarokon kívül különböző szláv népek, csehek, szlovákok, horvátok, szerbek, lengyelek, ruszinok, ezen kívül románok és olaszok is éltek. A birodalom egységes működtetését a királyi felségjogok gyakorlása biztosította, ezek közül a legfontosabbak a külpolitika irányítása, a hadsereg vezénylete, a pénzügyek igazgatása és általában a rendeletalkotás voltak. Az uralkodó, tanácsadó és végrehajtó testületeket, udvari kormányszékeket nevezett ki, amik a feladatokat ellátták, és tulajdonképpen az egész birodalmat Bécsből próbálták irányítani. Viszont a birodalmat alkotó államok és tartományok igen eltérő hagyományokkal és fejlettséggel bírtak, így bár a bécsi udvar folyamatosan törekedett rá, megvalósíthatatlan volt, hogy a Habsburgok monarchiája egy egységesen működő országgá váljon. Az osztrák és cseh területeken sikerült kiépíteni egy abszolútista berendezkedést, ám Magyarországon a 19. század közepéig megmaradt a rendi monarchia. A rendi monarchia lényege, hogy a királyt az országgyűlésen választják meg, és ezért a felhatalmazásért cserébe esküt tesz a rendi alkotmányra, és ígéretet tesz arra, hogy az ország törvényeit tiszteletben tartja. Ebben a kormányzati formában a király kénytelen a hatalmát megosztani a rendekkel, vagyis rendszeresen összehívja a főpapokból, nemesekből és a városok képviselőiből álló országgyűlést. Az országot együtt, közösen irányítják. 1608 óta Magyarországon az országgyűlés kétkamarás, vagyis ketté volt választva. A felsőtáblának nevezett felsőházat a főnemesek és főpapok alkották, akik születésüknél, illetve hivataluknál fogva vettek részt a gyűléseken. Az alsótáblának nevezett képviselőházban a vármegyei nemesek, a kiváltságos jászkun és hajdú kerületek, a szabadkirályi városok és Horvátország követei képviselték a többi rendet. Bár a vármegye élén az uralkodó által kinevezett főispán állt, ő többnyire nem vett részt a megye életében. A tényleges irányítás a nemesi közgyűlés által választott, rendszerint köznemesi származású alispán és a szolgabíró kezében volt. A vármegyei közgyűlésen az adott megye minden nemese részt vehetett, és a 19. században már személyenként szavazhattak, ami a nagy létszámú kisnemesség politikai felértékelődéséhez vezetett. A megyei közgyűlésekben a viták esetenként tettlegességig fajultak, és a szavazások előtt a különböző irányzatok igyekeztek saját híveikkel megtölteni az üléstermet. Sokszor előfordult az etetés-itatás is, hogy a szavazatokat kellő számban megnyerjék. A vármegyei közgyűlésen két követet választottak, akik a király meghívó levelében szereplő témákban a kapott követutasítás alapján szavaztak később az alsótáblán. Ennek megfelelően a követek önállóan nem kezdeményezhettek, és az újonnan felmerülő kérdésekről ki kellett kérniük a vármegyei közgyűlés véleményét. A felső tábla és alsó tábla külön tárgyalt és külön szavazott, majd az álláspontjaikat egyeztetve a törvényjavaslataikat felterjesztették a királynak jóváhagyásra. A Habsburg birodalom egységes működtetésének elképzelésével ez a hagyományos rendi kormányzati rendszer ellentétes volt, ezért lehetőség szerint a Habsburg uralkodók igyekezték megkerülni. Ennek egyik lehetséges módja, ha egyszerűen nem hívták össze az országgyűlést, és törvények helyett rendeletekkel kormányoztak.
Az 1792-ben magyar trónra lépő első Ferenc királynak meggyőződése volt, hogy a reformok a birodalmára nézve nagyon veszélyesek, és mindent elkövetett, hogy a bécsi udvar elképzeléseinek végrehajtását semmi ne akadályozza. Ezért 1825-ig országgyűlés csak akkor hívott össze, amikor a napóleoni háborúk miatt a katonai és gazdasági szükségszerűség ezt kikényszerítette. Az 1820-as évekre a nemzeti önérzet megerősödése és a fejlődés hiánya miatt érezhető problémák elkerülhetetlenné tették az országgyűlés rendszeres összehívását Magyarországon. A liberális nemesség képviselői ekkorra már több területen reformjavaslatokat fogalmaztak meg, amiket igyekeztek népszerűsíteni és alkotmányos eszközökkel a soron következő rendi országgyűléseken elfogadtatni. A bécsi udvar mereve álláspontja miatt a liberális nemesség programját ellenzékinek tekintették, és ezek körül politikai csatározások folytak a Pozsonyban tartott reformországgyűléseken. A haza- és haladási jelszavak jól összegzik azokat a törekvéseket, amelyek egy 800 éves rendszer a feudalizmus megváltoztatását tűzték ki célul. A reformokkal egyrésztről a Habsburg birodalmon belül a magyar nemzet önállóságát akarták biztosítani, másrésztről a feudális társadalmi-gazdasági struktúrák lebontását, a polgári átalakulást és a gazdaság liberalizálását szerették volna elérni. A korszak egyik legrövidebb országgyűlése 1830-ban volt, ahol csekély eredményként a magyar nyelv használatának kiterjesztését sikerült csak elérni. 1832 és 1836 között volt az első olyan országgyűlés, ahová az alsó tábla követeinek többsége már reformpárti követutasítással érkezett. Az 1839-40-es országgyűlésen fogadták el az önkéntes örökváltságról szóló törvényt, az 1843-44-es országgyűlésen pedig a magyar már államnyelvé vált. Az utolsó rendi gyűlés 1847-ben kezdte meg a munkáját, és a következő év márciusában lezajlott pesti forradalom hatására törvényesen itt valósulhatott meg Magyarország alkotmányos átalakulása, megszülettek az áprilisi törvények. A Clemens von Metternich kancellár irányításával működő bécsi udvar minden eszköz bevetett a reformtörekvések ellen. A cenzúra azt jelentette, hogy a nyilvánosan megjelenő sajtó tartalmát ellenőrizték és korlátozták a liberális gondolatok terjesztését. A titkos rendőrség megszervezésével és besúgóhálózat kiépítésével megfigyelték a veszélyesnek ítélt liberális politikusokat, róluk jelentéseket készítettek. Az összegyűjtött adatok alapján a megfélemlítés szándékával jogszerűtlen eljárással bárkit perbe fogtak és bebörtönöztek. A pozsonyi országgyűlés épületének karzatán megjelenő nézőket, fiatal jogászhallgatókat és értelmiségieket, de akár tekintélyes, népszerű politikusokat is. A bécsi udvar politikáját bíráló beszéde miatt felségsértés vágyával ítélték el báró Wesselényi Miklóst, sajtóvétség miatt pedig 3 évi börtönbüntetéssel sújtották Kossuth Lajost. Metternich taktikája azonban nem vált be, mert az 1839-40-es országgyűlésen a szólásszabadság mellett kiálló alsótábla Deák Ferenc vezetésével elérte az amnesztiát a politikai foglyok számára. A magyar rendi állam működésének fontos, bár egyre csökkenő befolyás intézményeit képezték a főméltóságok. Ezek közül a legfontosabb a nádor, ami első Szent István uralkodása óta a király után a legnagyobb tekintélyű és hatalmú országos tisztség volt. Kezdetben jelentős ügyekben és az igazságszolgáltatásban volt a király helyettese, később személye egyre inkább a magyar rendi törekvések képviseletét szolgálta. A 19. században a tisztséget József főherceg, első Ferenc testvére töltötte be. Szemben az uralkodó család többi tagjával, akik ritkán látogattak Magyarországra, ő nádorként itt élt, és alaposan megismerte és megértette a magyar viszonyokat. Sokszor avatkozott be a királynál Bécsben a magyar ügyek érdekében, hiszen felismerte, hogy Magyarország és a Habsburg birodalom érdekei hosszabb távon egybeesnek. Ezért igyekezett a rendek és a bécsi udvar közötti konfliktusokat lehetőség szerint mérsékelni. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. A videó leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségihez. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, ahol hasonló és lényegre törő összefoglalókat találsz az egyetemes és magyar történelem legfontosabb érettségi témáiról. Jó munkát, sok sikert!